Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Rangos elismeréssel gazdagodott Székesfehérvár klasszikus zenei élete, az Alba Régia Szimfonikus Zenekar ifjú harsonaművésze Stranyák Dávid ebben az esztendőben junior prima díjas lett. Gratulálok! Köszönöm szépen! Annál is inkább, mert hogy minden évben 10 fiatal tehetség veheti át ezt az elismerést zeneművészet kategóriában, és ez egy nagy presztízsel bír. Annál is inkább, hiszen egy fantasztikus csapat Víg Andreával az élen adja át, és én azt gondolom, hogy november vége az mindig feszült figyelem kíséri a klasszikus zenerajongók által, és természetesen a fiatal művészek által is az elismerést, és most bizony... Tehát örülhetünk mi is, természetesen nem csak, mint az Alba Régia Szimfonikus Zenekar harsonaművészét, basszus harsonaművészét szólítunk meg, hanem általában a klasszikus zenész, hiszen nagyon sok helyen játszol. No, hát erről kéne beszélnünk, emellett természetesen gratulálok minden fehérvári zenerajongó nevében. Köszönöm. Mert hogy nagyon-nagyon fontos, hogyha valaki, egy kiskörösi fiatalról beszéljünk, egy kisrácról, aki elindul egy úton, és lám-lám, az útnak még a felénél sem jár, és már is rengeteg, erről fogunk beszélgetni, rengeteg elismerésben volt része. No, de miként választ a zenét önmagának? Hiszen azért nagyon is jól tudjuk, hogy a kicsik, az énekzene nem mindig a kedvenc tantárgy. Egy kiváló hallással rendelkező fiatal miként gondolkodik erről egy olyan településen, mint Kiskörös? Hát igazából a zene az már kisgyerekkorom óta körbevette az egész életemet, mint tehát szüleim által ők is nagy zenerajongók. Különböző stílusokat szeretünk igazából, és már nagyon fiatal koromban sikerült megismerkedni a zenével. Már óvodás koromban és az utolsó évben beirattak a szüleim zeneóvodába, ahol még igazából hangszeres játékkal nem is, hanem inkább csak énekléssel, inkább ilyen kottaolvasási, nagyon alap dolgokkal ismerkedtünk meg. De én már alig vártam az első osztályt, amikor végre majd egyszer hangszert kaphatok a kezembe. És minden fúvós hangszer alapját képezi, ahol mondjuk így a legkönnyebb megtanítani a gyerekeknek azt, hogy magát a légzést, mint az egész fúvós hangszer alapját megtanuljuk. Én furulya hangszeren kezdtem első osztályos koromban, és egy olyan fél év után sikerült, mert én igazából részfúvós hangszeren szerettem volna játszani a kezdetektől, eleinte trombitán. És akkor fél év után kaptam egy trombitát, csak aztán, ahogy így teltek az évek, és szerettem volna tovább fejlődni, és ugye jöttek az egyre nagyobb lépcsők, akadályok, úgymond, inkább feladatoknak mondanám ezt, ilyen bizonyos nekem fogsori adottságaim nem tették levetővé a fejlődést, mert hogy ugye azért a fizikai, testi dolgok is nagyon nagy szerepet játszanak egy hangszer életében. Tehát... Egyébként az eldőlt ideje korán, hogy mindenképpen fúvós hangszert választasz? Én azt szerettem volna, igen, mindenképpen részfúvós hangszeren szerettem volna játszani. Ez volt a kiindulás. Az első mestered ugye Mózer István volt, az ő növendéke voltál. Mit lehet megtanulni egy ilyen fiatal sráctól? Hiszen más okból is, de nagyon is jól tudjuk, hogy az első tanító, és ezt csupa nagybetűvel tesszük, milyen nagyon sokat számít mindenben egyébként, de a zenében is így van. Igen, igen, ez vitathatatlan. Istitől nagyon, mert azóta már ugye, mint volt tanárom, tehát már igazából inkább kollégák és barátok vagyunk szerintem, mint sem volt tanár és diák viszony. Hát ő szerintem, amit ő tőle én a legnagyobbat kaptam, tehát az, hogy magának a hangszer szeretetét én valahogy az alatt a 8 év alatt, amíg ő végigkísérte az általános iskolai tanulmányaimat, én szerintem ezt kaptam tőle, tehát hogy magát a hangszerhez való hozzáállást és a hangszer tiszteletét, hogy egyszerűen a hangszer az egy csoda. És igazából, tehát nyilván azzal tudjuk mi legjobban kifejezni, mint hangszeres játékosok, hogy mit is érzünk mi a zenével kapcsolatban, és szerintem tényleg ennek a hangszernek a szeretetét sikerült neki nagyon átadni nekem. Tehát ez az első lépcső és lépések meghatározó mindenképpen. Abszolút. Amikor viszont már választani kellett hangszert önmagában, akkor az nagyon nehéz feladat. Ki volt az, aki irányította, aki segített ebben? Hiszen nyilván vannak álmai egy fiatalnak, és hát vannak realitások.
vannak, igen. Hát, tehát ugye, ahogy mondtam az előbb is, ez a trombita, ez, ahogy a kezembe került, akkor én már nagyon szerettem rajta játszani, és kiskörösen elég jó zenekar működik, Városi Fúvós zenekarral rendelkezik Kiskörös, és abba az volt az egyik álmom, hogy én oda bekerülhessek. És amikor oda bekerültem, akkor utána pedig már így gyakorlatilag kinyílt a világ, tehát hogy nem csak egy trombita létezik, hanem van a részfúvós hangszereknek egészen nagy családja. És ugye ahogy fejlődt, vagy hát ahogy cseperedtem fölfele, úgy azért én is így hallgattam így, hogy mi az, ami így igazán hozzám állna, test, vagy hát ő hozzám közelebb állna egy hangzásban. És akkor, ahogy igazából alakult ez, hogy igazából nem tudtam egyről kettőre lépni trombitával, én nekem nagyon tetszett a tenorkürt hangszer. És akkor ezt körülbelül ilyen negyedikes, ötödikes koromba sikerült arra átváltani, és ez azért is volt egy ilyen úgymond célszerű váltás, amit Isti ugye ezt így jól lekommunikált felém, mert hogy a kulcsolvasás és a regiszter az igazából nagyjából megegyezik. És még a hangszernek a technikai része is elég sokban hasonlítanak a trombitáihoz. Annyi, hogy a tenorkürtnek nagyobb a fúvókája. De azon kívül így a hangok úgymond technikai része, azok megegyeznek a trombitáival. Mielőtt a középiskolai éveidről beszélünk, igen, Pécsről, és elmegyünk Pécsre, aztán Szegedre, aztán sok mindenhova, előtte nézzünk meg egy filmet, amit a Junior Prima díj kapcsán készült veled. Stranyák Dávid zenei tanulmányait Gmózer István növendékeként kezdte Kiskörösön, majd Pécset folytatta Barkóczi László és Vida Lóránt tanítványaként. Egyetemi éveit a Szegedi Tudományegyetem zeneművészeti karán kezdte, ahol dr. Gyivicsán György és Vörös József hallgatója volt. Tanulmányait a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemen fejezte be dr. Hőn Gusztáv kezei alatt. Jelenleg a Budapesti Operett Színház és a Székesfehérvári Alba Régia Szimfonikus Zenekar basszus harsona művésze. 6. osztályos korom óta harsonázom. Miután elkezdtem harsonázni, sikeresen felvételt nyertem először szakközépiskolába, aztán pedig egyetemi éveimre, ahol ez a harsonázás ez egy picit finomodott azért az évek alatt. A zenekari tapasztalatok is azt mutatták, hogy nekem inkább a mélyebb lágé fog sokkal több örömet okozni, és akkor így végül basszus harsonánál kötöttem ki. Amíg nem a basszus harsonán játszottam, inkább azzal voltam elfoglalva, hogy az én korlátaimat fejlesszem addig, amíg ezek szükségesek. Aztán, ahogy a basszus harsonára sikerült áttérni, úgy inkább már a zenével lehetett foglalkozni, és nem pedig a hangszer adottságaival, mert hogy végül is az volna a cél, hogy zenéljünk, nem pedig az, hogy egy bizonyos hangszeren játszunk. Igazából csapatba szeretek játszani nagyon, vagy 3, vagy 7 másik olyan emberrel állni a színpadon, és egy olyat adni a közönségnek, amit másból nem kaphatnak. Van is egyébként egy harsona együttesünk, a Szegedi Harsona Együttes. Igyekszünk úgy felépíteni a koncertjeink műsorát, hogy egészen könnyű zenei stílustól, egészen klasszikusig mindenki megtalálja számára a megfelelőt. És azért is építjük fel így, mert a harsona ennyire sokszínű. Noha egyetlen hangszerről van szó, mégis tehát minden műfajban megállja a helyét. A Junior Prima díj az egy hatalmas megtiszteltetés. Kapásból, amikor fölhívtak már csak a jelölésnél, már gyakorlatilag majd kiugrottam a bőrömből, aztán amikor meg fölhívtak, hogy akkor most sikerült bekerülni abba a bizonyos 10-es csapatba, hát ez például elég nagy motivációt ad. Ettől többet nem kivált az ember tényleg, amikor így elismerik a munkáját, akkor az felbecsülhetetlen tényleg. No, kivonatosan azért megismerkedtünk mindazzal, amiről egy kicsit bővebben fogunk beszélgetni, nyilván a középiskola. Tehát a középiskola meghatározó. A nyiladozó értelem mentén azért már egy fiatal, bír annyi jövőképpel, jövőbelátó tehetséggel, készséggel, képességgel, hogy tudja, hogy mit akar.
De rendkívül tudatos volt. Tehát ez a filmből is kiderült, de azt egyébként is tudjuk. Tehát tudatosan készültél. Tehát az a basszus harsona választás, egy teli találat, így utólag. De voltak-e kétségeid közben? Hiszen az utat hosszú volt. Középiskola, Szegedi Tudományegyetem, Zeneművészeti Kara, Liszt Ferenc, stb. A sikerek megjöttek ideje korán, én ezt nem vitatom, de azért nyilván vannak néha-néha, amikor kétségek merülnek fel. Hát ez vitathatatlan, abszolút. Tehát ha már így a szakközépiskolai évekről beszélünk, tehát hogy igazából amikor már szerintem tényleg bekerül a szakközépiskolába az ember, akkor ott már tényleg nem feltétlen csak arról szól, hogy most mennyire hobbi ez az egész zenélés, és hogy mennyire szeretjük a hangszert, hanem hogy tényleg tudatosan igyekszünk arra készülni, hogy akkor ezután sikerüljön tovább lépni mind egyetemi szintre, aztán pedig ki a nagy világba, ahol el tudjunk egyszerűen hegyezkedni magával a szakmánkkal. És hát sikerek mellett azért mindig vannak olyan, hát vannak buckák, tehát hogy azért mindenkinek szerintem nincs olyan ember, aki tehát mondjuk minden egyes kitűzött célt sikerül neki elérni. Tehát mondjuk szakközépiskolában is ugye például versenyek jönnek-mennek, de akár az egyetemi évekre is ez elmondható, tehát hogy igazából hát olyan nagyon nagy kétség azért nem volt, mert inkább ezeket úgy fogtam föl, amikor kaptam egy-egy olyan kritikát, ami mondjuk nem feltétlen lopta be magát a szívembe, hogy inkább ezeknek próbáltam rácáfolni, hogy ez már pedig, hogyha mondjuk valami nem ment, akkor inkább addig csináltam, és addig dolgoztam azon, hogy inkább az menjen. Minden esztendőben léptél előre, ha nézem a szakmai önéletrajzodat, hiszen a 2013, de számomra 2013 egy fontos, hiszen amit mondtál itt a filmben is, hogy csapatban gondolkodsz, igen, és az ilyen értelemben mindegy, hogy de itt egy kvartettről beszélünk most, igen, a Premier Harsona Kvartett. Igen. Ez már egy nagyon komoly elhatározás, hiszen ha egy kvartettet alapítunk, az nem egyszeri fellépésre. Hát pontosan. És akkor nyilván ahhoz kell egy repertoár, és kell egy elköteleződés a másik három emberhez is. Abszolút. Hát abban például ugye a kvartettel három elég komoly versenyeredményünk is született, és ezt a szegedi évek alatt építettük fel. Tehát, hogy ott az egyetemi városban ott azért volt egy-két fellépésünk, mint hát úgymond hakniztunk magával a kvartettel, és akkor mindig különböző felállásokban. És akkor volt egyszer-kétszer, amikor összeverődött az a négy ember, akiből végül lett ez a kvartett, hogy igazából ez így tudna tehát egyről a kettőre lépni, és lehetne ez sokkal profibb, és mehetnénk akár versenyekre, ugye első körben, aztán pedig szórakoztathatnánk az embereket muzsikánkkal. A verseny az meghatározó, az eredményesség. Abszolút. De önmagában ti olyan versenyekre jártatok, olyan nemzetközi harsona versenyekre és kamara versenyekre, ami már a meghívás is önmagában dolog, egy jó dolog. De ti azért nyert a Chieriben, az olaszországi, igen, egymást követő két esztendőben értetek el nagyon komoly eredményt, aztán itthon is az Immedian Brasson. Immedias Brasson. Erre hogy lehet felkészülni, hiszen közben azért megy a hétköznapi élet. Nyilván nem a versenyből áll egy zenész élete. Hát elsősorban biztos, hogy nem. Mert magát tehát mindenkinek az is, tehát egy csapatnál például az nagyon fontos, hogy mindenki a saját maga részét azt úgy oda tegye, és ugye az, hogy mi egy csapatba össze tudjunk állni, ahhoz mindenkinek nagyon komoly egyéni munkát bele kell tennie. És nem feltétlen csak arra gondolok itt, hogy most kifejezetten amit mondjuk egy kamara csapatra felépít az ember, hanem tehát a hétköznapokban is, mert tehát azért egy részfúvós hangszeren játszani az inkább egy életformának mondanám, mert tehát, hogy nekünk igazából minden nap elő kell venni a hangszert, ha esik, ha fúj, ha ünnepnap van, ha bármi, tehát hogy igazából én is így épít. Nekem is például egy napi rutinom az úgy néz ki, hogy bemegyek mondjuk a színházba, vagy éppen akárhol, ahol van helyem, mert lehetőséget nyilván otthon a lakásban azért ez nem mindig megoldható, a szomszédokat azért kímélni kell, mert azért a harson az nem egy hangszer. Hogy igen, lehet klasszikus repertoárt építeni? Hiszen tudjuk, hogy egy kvartettnek kell, hogy legyen repertoárja. Kell. Mert ma igen, már vannak klasszikus részfúvós
dalok, stb. Stb. Tehát olyan művek, amelyek egy-egy versenyen alapvetések. Igen. Viszont a nagy zenekarnál teljesen más a helyzet. Abszolút. Tehát pontosan ezért, ahogy mondtad, egyetértek, tehát ezt nagyon is meg kell tervezni, hiszen ez két különböző ága a zenének. Tetszik, nem tetszik. Hát, hogy lehet igen. így egy repertoárt teremteni önmagadnak? Hiszen azt mondtad az beszélgetésünk elején, hogy olyan zenét szerettetek volna játszani, ami abszolút klasszikus egyik oldalról, a másik oldalról pedig könnyed is, hogy amely vonzza hát, a nézőt. Igen, igen. Hát mivel, hogy tehát például, ha már veszünk egy harsona kvartettet, vagy egy harsona együttest, nekünk még azért elég kicsi az a repertoár, úgymond, ami kifejezetten ezekre a felállásokra készült, ezért átiratokból dolgozunk legtöbbször. És a klasszikus nagy daraboknak egy-egy átiratát, ismert motívumait játsszuk mi el, hát erre a felállásra. Értem. És tehát a műsorokat is például tényleg úgy, hogy teljesen a legalapabb klasszikus, hát a leghíresebb ilyen motivumokkal kezdjük el, és utána mindig, és igyekszünk mindig minél több újdonságot belehozni ebbe az egészbe. Természetesen nem lehet azt mondjuk, hogy egymást követő két koncert mondjuk teljesen új műsorral áll elő, tehát mondjuk, de mondjuk ebben az is sok minden, tehát sokat számít, hogy mondjuk a két koncert között mennyi idő telik el. Tehát hogyha mondjuk nagyon közel van egymás, mondjuk egy ilyen fél éves intervallumban van egymás után két koncert, akkor mondjuk nem lesz teljesen új műsorunk, de valahogy tehát van egy magja ennek az egésznek, a maga a műsorunknak, és azokat próbáljuk mindig fejleszteni és bővíteni a repertoárt, és ezáltal ugye egyre-egyre nagyobb maga ez a repertoár is, amiből mi válogathatunk egy-egy koncerten. Ahogy néztem az életrajzodat, 2016 egy rendkívül fontos esztendő volt számodra. Egyik oldalról ugye ez a Gyivicsán féle Szeged Trombón Ensemble, másik oldalról pedig a Zeneművészeti Egyetem, tehát a Liszt-Ferenc Zeneművészeti Egyetem hallgatója lettél. Ez mennyire visel meg egy fiatalt? Elérte az álmát egyik oldalról, hiszen egy nagyon komoly zenekarba került be, a másik oldalról pedig ott az óriási kihívás, hiszen az Liszten ott azért oda kell figyelni. Hát nem tudom, most... Igen, az egy fontos, nagyon-nagyon fontos, tényleg volt az a 2016-os év, de hát ezek így következnek egymásból, tehát az ember csinálja a dolgát napról napra, és egyszerűen így jönnek a lépcsők, és lépi meg, és hát nem tudom, hát... Nálad a tehetség és a szorgalom kézenfogva jár. Gondolok itt elsősorban arra, hogy a diplomád is kitüntetéses lett. Igen, igen. Az... Tehát a tehetségedet már előtte ugye azt számba vettük, hiszen az egyértelmű volt, hogy a sikert azt nem adják ingyen, főleg nem egy ilyen különleges helyzetben, tehát egy basszus harsonásnál. Arról nem beszélve, hogy az egyetem alatt rengeteg sok helyen játszottál. Ilyenkor ez hogy van? Hívnak? Hát... Alapvetően hívnak, igen, amikor még kisegítésről van szó, és akkor aztán abból alakulhatnak tovább a dolgok, hogy például megüresedik egy hely, esetlegesen elmegy valaki szülni, mert például erre is volt példa, mert én amikor először az operaházban dolgozhattam, akkor onnan például elment egy hölgy, egy basszusharsonás hölgy szülésre, és ott volt egy meghallgatás az ő helyére, addig, amíg ő ezt a szülési szabadságot tölti, és azt sikerült nekem teljesíteni a legjobban ott az adott körülmények között, és utána több mint két évig én dolgozhattam is az operaházban. Itt a felsorolást nézem, hogy a Marad Rádió szimfonikus zenekar, a Liszt-Ferenc kamarazenekar, ami megint egy kamarazenekar, a MÁV szimfonikus zenekar, tehát két fajsúlyos, és akkor jött ugye, akkor jött az Állami Operaház 2017-ben, és hát a Budapesti Operett Színház. Apropó operett, ugye azt tudniuk kell a nézőknek, hogy most is próbáról jöttél. Igen. Ami azt jelenti, hogy szép lassan, és arról is beszéltünk, hogy a mai lapokban olvastuk, hogy a Csárdás királynővel megkezdődik az Operett Színház online műsor. Online műsor sorozata, és most is ti is készültök. Igen. De ez már valami, mondom én. Tehát ez megnyugvással töltött el, vagy egy lépcsőnek tekinted az Operett Színházat, meg az Állami Operaházat, meg az imént felsoroltakat?
Hát nem is inkább lépcsőnek, inkább, nem tudom, ezek inkább ilyen sikerek nekem. Megerősítés? Ezek abszolút, tehát főleg mivel, hogy ugye mindegyik helyre igazából nem csak úgy lehet ezekbe a zenekarokba bekerülni, hogy csak úgy hívják az embert, hanem van egy meghallgatás, próbajáték, hát olyan, mint egy, nem tudom, mint egy állásinterjúnak tudnám ezt felfogni gyakorlatilag, és hogy ezeket, amikor sikeresen teljesíti az ember, ez egy, hát egy csodálatos visszajelzés is neki, hogy tehát tényleg jó az, amit csinál. És akkor igen, ezek így egymásból következnek. Tehát ez egyénileg mérettetik meg az ember. Igen, fia, teljesen. Nyilvánvaló, igen. És el kell fogadni a mindenkori karmester gondoskodó zeneválasztását. Viszont, ha már az egyéninél tartunk, rengeteg, ha nem is rengeteg, de számtalan versenyen indultál. Én az egyiket külön megnéztem, mégpedig azért, mert te voltál a harmadik díjazott 2019-ben a Donald Jexley basszusharsona versenyen, ugye 1981-ben indult, és igen, ugye előtted Lackó Norbert és Ver Mátyás volt, aki azt a sikert elért, amit te magad is, de ugyanígy a Hungarian Trombone Bootcamp versenyen is ott voltál. Ez azt hiszem, hogy fontos, de fontos számodra, hogy megmérettes egyedül? Hát maga az az egyedüli lét, vagy hát a maga a zenész, tehát úgy tudunk készülni valamit, tehát én nagyon szeretek mindig célokat kitűzni magam elé, mert például mondjuk most, amikor volt ez a, volt maga a díjátadó, mert hogy most ugye az ebben volt, tehát 13. éve adták át ugye a Junior Prima díjat, de most volt először az, hogy egy online gálakoncert is a nézők elé tárhatott, tehát eddig még nem volt soha gálakoncert, nem volt lehetőségük a díjazottaknak megmutatni, hogy mégis miért kapták ezt a díjat, ezt a csodálatos díjat. És most például mi a díjátadó előtt egy olyan másfél-két hónappal megtudtuk ezt az egészet, és akkor ugye én elkezdtem felkészülni erre a gálakoncertre. És miután vége van egy ilyen, tehát lemegy maga a gálakoncert, és mondjuk ezt egy versenynél is ugyanígy felépítve, tehát készül az ember sokszor hónapokat egy-egy ilyen megmérettetésre, és utána úgy mindig egy ilyen picit muszáj pihenni, de hogy az a pihenést én nem szeretem még most jelen pillanatban annyira sokáig űzni, mert inkább szeretnék még picit még mindig tovább fejlődni, ameddig csak ezt erőm és időm enged, vagy inkább erőm, nem időm, mert azt próbálom. Egy kicsit térjük vissza 2018-ra, a Solti teremben ugye a diplomakoncert, azt hiszem, hogy az egy örök élmény mindig, az és nagyon, azt soha nem fogjuk elfelejteni. Ugye itt egy Eccles Gémon szonáta volt, egy Csajkovszki, egy Lebegyev és egy Daniel Schneider mű. Igen. Hogy választasz egyébként, amikor megteheted magadnak szerzőt, dallamvilágot? Ez óriási kihívás, gondolom én. Hát kihívás is, meg igyekszik az ember tényleg újat mutatni a közönségnek, tehát olyat, ami még eddig nem volt, mert manapság ugye már az összes koncertnek a felvétele is fönt elérhető a világhálón, tehát hogy van már egy csomóféle darab minden fönt, és ugye magának a például egy ilyen diplomakoncertet, ha megnézünk, ezért vannak követelményei. És akkor azon belül, hogy mit tehet az ember ezekkel, és tehát mint ahogy akár egy együttes koncertet, vagy egy kvártettet, vagy egy, amit a Szegedi Harsona Együttessel is csinálunk, az szerintem egy nagyon jó vonal, tehát hogy elindulunk egy bizonyos pontból, és utána egy egész, tehát A-ból B-be, hogy jutunk el, az, ami nagyon fontos, és hogy közötte, ami, tehát legyen egy szép kerek műsor, az nagyon fontos. Visszatérve a Junior Prima díjhoz, ez bizonyos értelemben a presztízse van az oké, de nem csak erkölcsi, hanem anyagi is. Az mennyire ad megerősítést egy fiatalnak az a bizonyos 2 millió forint? Az nagyon sokat ad ezért, tehát azért nagyon sok hónapot kell dolgozni azért, hogy egy ilyen ekkora összeget csak így magáinak tudhasson az ember, főleg, hogy így tényleg csak így úgymond úgy, csak úgy kapjuk ezt, tehát hogy Meg azért nagyon fontos az is, tehát, hogy ugye általában egy versenynek is például az adja meg legfőképp a rangját, hogy milyen honorárium jár ezért az egészért. Most tehát maga a díjról például ezt nem feltétlen állítanám itt teljesen szemközt, mert tehát, hogy tényleg itt évente mondjuk csak 10 diákot,
10 művész tüntetnek ki ezzel a fantasztikus díjjal. Tehát, hát ez nekem például egy majdnem egy új hangszernek az ára, szóval... Igen. Nézegettük a kollégákkal, hogy mennyibe kerül egy új hangszer, ami abszolút profi. Hát igen. Hát el lehet szaladni 3 millió forintig. El lehet, így van. Igen, de ez majdnem egy hangszer. Így a beszélgetés végén azért essék szó Székesfehérvárról is. Mindenképp. Hiszen oltatlanul a hátsó sorokban játszol, tehát mi azért ritkán látunk, úgy szemtől szemben, most azért majd ezentúl figyelünk nyilvánvaló. Mi hozott Székesfehérvárra? 2019-et írtunk. Igen, de én már játszottam itt sokkal korábban is, csak igazából ugye a zenekar az folyamatosan fejlődik. Igen, amikor a kiemelt státuszt megkapta, akkor kellett kiegészíteni. És hát igen, és akkor végre lett harsonal státusz. Igen, és akkor ugye ennek megvolt a maga menete, mint ahogy próbajátékot hirdetett a zenekar. És akkor én éltem ezzel a lehetőséggel, hogy eljöttem ide, és hál' Istennek megmérettettem, és úgyhogy én sikeresen jöttem ki ebből is. Úgyhogy én így kerültem ide, és én szeretek itt játszani. Tehát otthonról hazajöttél tulajdonképpen. Gyakorlatilag. Dávid, én azt hiszem, még egyszer minden Székesfehérvár klasszikus zene rajongó nevében gratulálok. Köszönjük, hogy vagy nekünk, hogy itt is vagy nekünk, nem csak az Operett Színházban és a koncerttermekben. És hát további sok sikert kívánok, azt hiszem, hogy nem leszünk hiány a Tapsnak. Köszönöm szépen a lehetőséget. Kedves nézőink, Stranyák Dávid volt a vendégem, aki a 2020. évi Junior Prímadíj harsonőművészként székesfehérvári győztese. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!